Most 2 percre elmúlt 18 óra, elkezdeném az előadást. Teszem a szemüvegemet, mert annélkül is látom ezt a nagy képernyőt. Ma este a villanyautó pályázatról szeretnék egy kis előadást tartani, és már a beadott pályázatok tapasztalatait is megosztani önökkel. Először is szeretnék bemutatkozni. Szabó Zoltán vagyok, a Szabó-Vasvári Tanácsiroda Kft. Ügyvezetője. Végzettségem szerint okleveles szervezővegyészmérnök vagyok, okleveles gazdasági mérnök, van egy közbeszerzési referens végzettségem is, 59 éves vagyok. 2008 óta foglalkozom pályázati tanácsadással és projektmenedzsmenttel. Előtte is írtam már pályázatokat a régi munkahelyemen, de azóta vállalkozóként végzem a pályázati tanácsadást és a projektmenedzsment tevékenységet. A üzletpolitikám az, hogy nem csak megírom a pályázatokat, hanem végig is menedzselem őket egészen a záró fenntartás jelentésig. Körülbelül eddig az elmúlt, hát most már 2008 óta 16 évben 300 pályázatot menedzseltem végig. Biztos, hogy több mint 1 milliárd forint támogatást nyertek az ügyfeleim, és annyit jegyeznék még meg, hogy a fő célterületem a vállalkozások pályázatai. Bemutatnék néhány referenciát, amik az utóbbi időben voltak. Pécsen egy fóliagyártó üzem gépvásárlásás és infrastruktúra fejlesztését támogattam, 161 millió forint támogatást nyertek. Sopron-Kövesden egy benzinkút, zöldmezős beruházásként épült annak a pályázatát, illetve hát több napelemes rendszer pályázatát is megírtam. De természetesen kisebb pályázatokat is készítettem, mint ezek a villanyautó pályázatok. Mielőtt rátérnénk a pályázatra, a pályázat ismertetésére, egy kis összefoglaló a villanyautó pályázatról. A pályázatra rendelkezésre áll 30 milliárd forint keret. A várható támogatások száma 9375 darab. A benyújtás ugye már megkezdődött 2024. február 5-én, és egészen 2025. 3-31-ig vagy forrás elfogyásig van nyitva ez a pályázat. Egy autóra adható támogatás, majd későbbiekben el fogom mondani, hogy mi alapján 2,8 milliótól 4 millió forintig terjed. Ma reggel megnéztem, vagy ma délelőtt inkább, hogy áll a beadott pályázatok. Ma olyan 10 óráig 1993 darab pályázat volt regisztrálva, és eddig 9,5 milliárd forintot regisztráltak, vagy igényeltek. Ha elosztuk a kettőt, akkor több lesz 4 millió forintnál. Ez azt jelenti, hogy vannak, akik több autóra is pályáztak. Megítélt támogatás még nincs. Tehát még támogatói okiratot, támogatási szerződést senkivel se kötöttek. Én eddig 14 darab pályázatot nyújtottam be, abból 7 már jogosultsági döntést kapott, támogató okirat még nincs. Érdekességként mondom, hogy nem a benyújtás sorrendjében történik a pályázatoknak a feldolgozása. Vannak olyan pályázatok, amit az első nap adtam be, és még nincsenek feldolgozva, 4 ilyen pályázat van, és van olyan, amit 2 hete beadtam, és már megjött a jogosultsági döntés róla. Nézzük meg, hogy miért is érdemes egy vállalkozásnak villanyautót vásárolni. Erről kiküldtem egy kis e-bookot is minden résztvevőnek. Azt, ha tanulmányozzák, akkor megállapíthatják miért. Először is nagyon gazdaságos. Ja, úgy olcsó az üzemeltetése, akinek van napeleme, az gyakorlatilag ingyen is tudja tölteni. A karbantartási költsége is lényegesen kevesebb, mint egy hagyományos benzin vagy dízelüzemű autónak, hiszen nincsen olajcsere, nincsenek, kevesebb a kopóalkatrészt, a féket is kevésbé használják ezek a járművek, és gyakorlatilag egy éves átnézés szerviz van neki. Ami ugye inspiráló nagyon, hogy nincs cégautóadó, ami már azért egy komolyabb járműnél megközelíti a fél millió forintot évente, gépjárműadó sincsen, és hát támogatást is biztosítanak hozzá. Ezen kívül kényelmesek a villanyautók,
nincs motorzaj, csak a kerékzajt lehet hallani, nagyon nagy a nyomaték és nagyon dinamikusan gyorsulnak, egy nagyon jó vezetési élményt nyújt, és hát a mostani autók már modelltől függően 400-500 km hatótávolságot is el tudnak vinni. A töltőhálózat is egyre inkább fejlődik, úgyhogy egyre kényelmesebb lesz ezekkel a járművekkel közlekedni. Környezetbarát járművek ezek. A vállalkozás tudja csökkenteni az ökológiai lábnyomát, tehát kevésbé terheli a környezetet. A partnerek felé reprezentálja a cég környezetfenntartás iránti elkötelezettségét, és hát ez nagyon tiszta üzemű közlekedést biztosít. Lépjünk tovább. Kik pályázhatnak erre a villanyautó pályázatra? Ehhez szükséges, hogy Magyarországon bejegyzett székhellyel, vagy Európai Gazdasági Térségben székhellyel és Magyarországon fiókteleppel rendelkező cégek pályázzanak. Magyar adószám kell hozzá. Pályázhatnak gazdasági társaságok, egyéni vállalkozások, és a legutolsó módosítás óta ügyvédek, közjegyzők is pályázhatnak, és nincs megadva, hogy mekkora létszámának kell lenni egy pályázónak. Jelzem azt, hogy katás vállalkozások is pályázhatnak, önálluk inkább a probléma az, ami itt az utolsó pontban látható, hogy az utolsó üzleti év árbevétele nem haladhatja meg a projekt elszámolható költségét. Ugye a katásoknak általában 12 millió forintnál nincs nagyobb árbevételük egy évben, mert különben áfakörbe tartoznának. Ennyiért lehet azért kapni villanyautót, de viszonylag keveset. És hát olyan cégek vállalkozhatnak, amelyeknek van egy lezárt teljes január 1-től december 31-ig tartó gazdasági éve, tehát gyakorlatilag 2021-12-31 előtt meglettek alapítva. Nézzük meg GFA kód szerint is. Hát rengeteg GFO kóddal lehet pályázni, jelzezni itt a korlátolt területfelelősségi társaságot, betéti társaságot, egyéni vállalkozók a legtöbben vannak, illetve amikor kibővítették már ügyvédiroda, szabadalmi ügyvédiroda, közjegyzőirodák is pályázhatnak, tehát gyakorlatilag szinte minden vállalkozás. A pénzügyi vállalkozások vannak kizárva, amelyiknek ugye gyakorlatilag az értékesítésből nincs forgalmuk. És kik nem jogosultak, nézzük meg. Ugye olyan taxis cégek, amelyikek 2023. december 1 után, akiknél 2023. december 1 után került nyilvántartásba vételre ez a tevékenység. Tehát akik pont a villanyautó pályázat miatt jegyezték be a taxis tevékenységet, azok sajnos nem pályázhatnak. Csak azok, akik november 30-ig már csinálták ezt a tevékenységet. Azok a vállalkozások sem pályázhatnak, akiknek a gépjármű kölcsönzés, vagy az gépjármű kereskedelem a tevékenységi körükben van. Itt megjegyezném, hogy akiknek 2023. december 9-e, amikor megjelent ugye erről a pályázatról a társadalmi egyeztetéses tervezet, akinek azelőtt megszűnt ez a tevékenysége, azok pályázhatnak. Viszont több kérdés is felmerült, hogy akiknél csak be volt jegyezve, de nem végezték ezt a tevékenységet. Hát az igazság az, hogy sajnos ők se pályázhatnak, mert ha a tevékenységi körükbe szerepel, vagy szerepel jelenleg ez a tevékenység, akkor kizárók ez a pályázathoz. És hát említettem már, hogy nem lehet kevesebb a pályázó cégnek az előző lezárt éves árbevétele, jelenleg ugye 2022, de volt már olyan, aki gyorsan lezárta a 2023-at, hogy az legyen az utolsó lezárt év. Tehát akinek ennél kevesebb az árbevétele, mint az autó ára, autó nettó ára, azok nem pályázhatnak. Menjünk tovább. Az alábbi esetekben sem nyújtható támogatás. Én ezeket most nem olvasnám föl. Ezek olyan kritériumok, amik általában minden pályázatnál hitelnéven vannak. Köztartozás nem lehet,
csőd felszámolási eljárás alatt nem lehet a vállalkozás. Ki van zárva a támogatások köréből. Itt megjegyezném az elsőt, ezt a rendezett munkaügyi kapcsolatokat. Egy ügyfelem volt, aki jelentkezett, és sajnos szerepelt az adatbázisban, hogy feketén be nem jelentett munkavállalót foglalkoztatott, elkapták, 2 évig ki van emiatt zárva a pályázatból, nem tudott ezen a pályázaton se indulni. Menjünk tovább. Hány pályázatot nyújthat be egy vállalkozás? Ebben a konstrukcióban egy vállalkozás csak egyszer részesíthető támogatásban. Tehát aki több autót akar vásárolni, annak is egyszer kell beadnia. Tehát egyszer adhatja be, és egyszerre kell beadni a pályázatát ehhez. De ami jó benne, hogy nincsenek kizárva a kapcsolt vállalkozások, csak abban az esetben, hogyha a de minimis keretüket túllépnék. Ugye a de minimis keret az a kapcsolt vállalkozásokkal, ami az Európai Uniós jog szerint egy és ugyanazon vállalkozásnak minősül, azok 3 évben belül nem kaphatnak több de minimis támogatást, mint 300 000 euró. De hát ez olyan messze van az a pályázat, hogyha valakinek nem volt más de minimis támogatása, megvan még ez a de minimis keret, hogy bármelyik kapcsolt vállalkozása is pályázhat. De mondom még egyszer, egy vállalkozás csak egyszer adhat be pályázatot. Tehát nincs olyan, hogy most vesz egy autót, pályázik rá, aztán majd 2 hónap múlva meggondolja, hogy még egyet akar venni, akkor már arra nem tud pályázni. Tehát jól el kell dönteni, hogy hány autóra akarnak pályázni. Milyen járművek támogathatók ebben a pályázattal? Itt vannak ezek a kategória jelzések, hogy a személygépkocsik, ami M1-es jelzésű. Egyébként akiknek eddig írtam pályázatot, a többségük személygépkocsira pályázott. Van az M2 kategória, az ilyen kisebb buszok, amelyikben lehet 8-nál is több ülőhely, de 5 tonnánál nem lehet nagyobb az össztömegük. Az N1-es kategória, ezek a kisáruszállítók. 2 ilyen pályázón is volt, akik ilyen járműre pályáztak eddig, és vannak a 12 tonnás teherautóig, hát olyan ügyfelem még nem volt, aki erre pályázott. Csak új gépkocsira lehet pályázni, tehát olyan, amelyik először van korba helyezve a pályázónak a nevére. Kivétel akkor, hogyha egy leasingcég is közben van itt, erről majd egy kicsit később beszélek. Akkor ugye a leasingcég az első tulajdonos, de akkor is üzembe tartónak a pályázót kell bejegyezni. És hát ebben a konstrukcióban kizárólag teljesen elektromos meghajtású járművek támogathatók, hibrid járművek nem. Menjünk tovább. A beszerzés feltételéről is néhány szót ejtenék. Kizárólag hivatalos autókereskedőtől lehet beszerezni, méghozzá olyanoktól, akik 2023. 7. hó 1 előtt már művelték ezt a tevékenységet. Tehát gépjárműkereskedő kell. Benyújtható olyan pályázat is, amelyik korábban megkezdődött, mint a pályázat beadása, de 2023. november 1-nél régebbiek nem. Tehát aki november után vásárolt elektromos gépkocsit, az pályázhat ebbe a konstrukcióba. De csak abban, bocsánat, rosszul mondtam, tehát aki 2023. november 1 után leszerződött, de a gépkocsit nem vett át 2023. december 9-e előtt, azok pályázhatnak visszamenőleges hatállyal. Tehát olyan gépkocsikra lehet pályázni, amelyikeket december 9-e után vásároltak, vagy helyeztek forgalomba. Csak írásbeli megrendelés, szerződés alapján szerezhető be gépjármű, tehát szóbeli megrendelése nem. Tehát mindenképpen kell szerződés, tehát autókereskedőknél is mindig kötnek szerződést. Fontos, hogy a projekt végrehajtására összesen 20 hónap áll rendelkezésre, és legkésőbb 2026. április 30-áig kell befejezni. Ezt a 20 hónapot úgy kell számolni, hogy amikor megrendelte a gépkocsit, onnantól kezdve a 20. hónap végén a forgalmi engedélybe bejegyezve kell, hogy legyen tulajdonosként a pályázó.
Ez a leasing konstrukcióknál nagyon fontos, amiről kicsit később fogok beszélni. Más támogatást nem vehető igénybe a gépjárművek vásárlásához, tehát aki ebben a pályázatban támogatást kap, az kizárólag ezt az egy támogatást veheti igénybe ugyanarra a gépkocsira. Elnézést, kicsit ugrottam, de visszamennék még. A megkezdésnek minősül az első elköteleződést eredményező megrendelés vagy szerződés megkötése. De van arra is lehetőség, hogy valaki feltételes szerződést kössön, ha erre az autókereskedés hajlandó. Általában nem hajlandókra. A feltételes szerződés az, hogy úgy kötnek szerződést, hogy akkor lép hatályba, hogyha a pályázó megnyerte a pályázatot. De ekkor is a 20 hónap akkor kezdődik, amikor a szerződés megkötése megtörtént. Fizikai befejezésnek pedig az számít, hogyha forgalmi engedélyt kiállították, a kedvezményezett tulajdonába került a gépkocsi, illetve el kell helyezni a gépkocsinek e-mobilitás matricát, és az erről készült számlát is be kell mutatni. Ha ezt valaki később vette meg, mint az autót, akkor ez számít a befejezésnek. Lépjünk tovább. Mekkora költségek számolhatók el, és mekkora a támogatás, ugye mindenkit ez izgat legjobban. Ennél a pályázatnál egy kicsit más a támogatási konstrukció, mint amit megszoktunk. Itt nem százalékos mértékű támogatás van, hanem egy fix összegű támogatás, attól függően, hogy mekkora a gépjármű akkumulátorának a bruttó kapacitása. Nagyon fontos, hogy a bruttó kapacitásról beszélünk, mert van egy nettó kapacitás, és a nagyobb a bruttó, amennyire feltölthető az akkumulátor. A nettó kapacitás, ez az autókereskedők jobban tudják, pedig az, amennyit ténylegesen ki tud nyerni az adott akkumulátorból. Nem sok különbség szokott lenni, de lényeg az, hogy a bruttó kapacitás. Az egészen kis akkumulátorral rendelkező személygépkocsiknak nem lehet magasabb a beszerzési ára, mint a nettó beszerzési ára, tehát nem az áfával növelt, hanem a nettó beszerzési ára, mint 11,5 millió forint. Ezeknek 2,8 millió forint támogatás igényelhető. 41 és 59 kWh között 14 millió forint lehet maximum a nettó ára a gépkocsinak, erre 3,6 millió forint igényelhető. Az 50 kW-nál nagyobb akkumulátor, kilowattóránál nagyobb akkumulátorral rendelkező gépkocsik ára maximum 20 millió forint lehet, tehát a nettó ára, a bruttó ugye 27%-kal, hát most hirtelen nem tudom kiszámolni, az 32 millió, igen. És 4 millió forint támogatást nyerhető rá. De nem kell, hogy 20 milliót elérjen, hogy vannak 59 kWh-nál nagyobb kapacitással rendelkező villanyautók, amelyek ennél jóval olcsóbbak. Menjünk tovább. Nézzük meg a többi kategóriára, ott egy kicsit eltér, tehát a buszok, kis haszongépjármű és a kicsit nagyobb haszongépjárművek. Ott 50 kW-nál van az alsó, tehát 50 kWh-nál kisebb akkumulátorral rendelkezők kaphatnak 3,6 millió forintot, és az autóára nem lehet több, a nettóára 17 millió forintnál. A 74 kWh alattiak 3,8 millió forintot kapnak, maximum 22 millió forint lehet a nettó költsége a járműnek, és a 74 kWh-nál nagyobbak kapják meg a 4 millió forint támogatást, és maximum 25 millió forint lehet a nettó ára. Menjünk tovább. Még nézzük meg azt is, hogy hány darab jármű szerezhető be egy vállalkozásnál. A mikrovállalkozásoknál, ahol 0-tól 9 fő a alkalmazottnak, illetve statisztikai létszám száma, azok egy darab gépkocsit vehetnek ebbe a konstrukcióba. A kis vállalkozások, tehát 10-től 49 főig terjedő vállalkozások, azok vehetnek 5 darabot. A középvállalkozásoknál 10 darabot vehetnek, és nagy vállalkozások is pályázhatnak, tehát ahol 250 főnél több a statisztikai létszám, azok 16 darab járművet is beszerezhetnek ebben a konstrukcióval.
Nézzük meg, milyen költségek nem számolhatók el. Hát azok a költségek, amelyek nem szerepelnek az elszámolható költségek között, azok nem számolhatók el, de a pályázati felhívás felsorol még néhány olyan költséget, amit különösen nem lehet elszámolható. Az áfát nem lehet elszámolni, akár levonható, akár nem levonható. Bár nem tudom, hogy ennek mi értelme van, mert nem százalékosan van meghatározva a támogatás, tehát nem elszámolható, de igazából a támogatás összegét se befolyásolja. A leasing szerződése, ha valaki leasingeli az autót, abban összefüggő egyéb költségek nem számolhatók el, például kamak, árfolyam, különbözet, stb. A kaszkó vagy a gépjárműbiztosítás költsége, az e-mobilitás matrica beszerzésének ára nem elszámolható, de be kell mutatni róla a számlát, hogy megvásárolta a pályázó. Érdekességnek mondom, hogy volt egy olyan pályázó, aki pont ilyen matricák forgalmazásával foglalkozik, tehát önnek igazából nem kéne, tehát saját maga meg tudná oldani, de valaki mástól meg kell vásárolnia, mert kell róla számlát bemutatni. A szervizköltségek se számolhatók el, és sajnos a pályázatírás és a projektmenedzsment költségei se. Illetve hát semmi olyan, amelyik nem volt felsorolva az elszámolható költségek között. Nézzük a finanszírozást. Kizárólag utófinanszírozással vehető igénybe ez a pályázat. Tehát ez azt jelenti, hogy először ki kell fizetni mindent, és amikor kifizették az autóárát, forgalomba helyezték, és minden rendben van, akkor be kell nyújtani a kifizetési kérelmet, és utólag fogják fizetni a támogatást. Szállítói finanszírozása, vagyis az, hogy közvetlenül az autókereskedésnek utalják a támogatást, nincs lehetőség ebbe a pályázatban. És akkor itt térnénk rá, hogy igénybe vehető leasing is, akár zárt, akár nyílt végű leasing konstrukció is, de úgy kell megállapítani a futamidőt, hogy ebbe a 20 hónapos projektidőszakba beleférjen. Tehát ugye megköti a szerződés valaki az autó megvásárlására, utána a 20. hónap végén a tulajdonába kell, hogy legyen az autó. Ez azt jelenti, hogy a 20 hónapos leasing sem felel meg, mert utána még a forgalomba helyezés beletelik néhány napban. Eddig, aki nálam leasing konstrukcióba vásárolta meg a járművet, azok mind 18 hónapos leasing konstrukcióba kötöttek szerződést, és még a leasingnél tudni kell azt, hogy csak akkor lehet megigényelni a kifizetési kérelmet, amikor már a forgalmi engedélybe be van jegyezve a cég, mint tulajdonos. Tehát letelik a leasing időszak, utána lehet majd valamikor 2026-ban kérni a támogatást. És hát sajnos előleg se vehető igénybe, ki kell fizetni az jármű árát, és utána igényelhető a támogatás. Ugye kérdés volt mindig ez az áfa visszaigénylés. Aki hallgatta az előző előadásomat, akkor még ugye kérdés volt az is, hogy a nyílt végű leasing konstrukció a pályázatban működhet-e. Végül is engedik, igen, ebből a megkötéssel, amit az előbb elmondtam. Ugye a nyílt végű leasinget a személygépkocsiknál van nagy jelentősége, ugye alapból személygépkocsi után az áfát nem lehet visszaigényelni, de volt ugye egy kiskapu, hogyha valaki nyílt végű leasinggel vásárolt személygépkocsit, és csak a leasing lejárta után nyilatkozott arról, hogy megvásárolja maradványértéken, vagy másnak adja el maradványértéken a leasing cég, vagy lemond, és a leasing cégnek adja vissza a járművet. Akkor a leasing díj, amíg bérleti díjnak minősült, addig vissza lehetett igényelni az áfát. Nyilván a maradványértéken való megvásárlásból már nem. Ezért szerették volna sokan a nyílt végű leasinget, amit a pályázat írói bele is tettek a felhívásba. És utána jött viszont a napnak egy állásfoglalása, hogy rendben van, hogy nyílt végű leasinget vesz valaki igénybe ehhez a pályázati konstrukcióhoz, de a nap szerint akkor se lehet az áfát visszaigényelni,
Ugyanis abban, hogy valaki benyújtotta a pályázatot, abban már kinyilvánította azt a szándékát, hogy a gépkocsi előbb-utóbb a vállalkozás tulajdonába fog kerülni. Innentől kezdve nem lehet az áfát visszaigényelni, mert nem bérleti díjnak minősül, hanem részletfizetésnek. Sajnos ez a NAB állásfoglalás miatt így sok értelme nincsen nyílt végű leasinget igénybe venni. Természetesen haszongépjárműveknél vissza lehet az áfát igényelni. Ez személygépkocsiknál. De mint mondtam, 14 pályázatot beadtam, abból 2 volt haszongépjármű. Mindenkit érdekelni szokott az, hogy milyen kötelezettségek vannak, hogyha egy pályázatot elnyer. Itt nincsenek nagy kötelezettségek. Amikor a pénzügyi befejezése megtörtént a pályázatnak, akkor utána 3 évig kell fenntartani a járművet, tehát az, hogy nem lehet eladni, nem lehet bérbe adni, és a vállalkozásnak könyvelésébe kell, hogy szerepeljen, és a vállalkozásnak kell használni. A fenntartási időszak végéig a gépjármű nem idegeníthető el, és ki sem vonható a forgalomból még ideiglenesen se, tehát forgalomba kell tartani. Föl kell ragasztani egy e-mobilitás matricát a gépkocsira, ez egy ilyen zöld színű matrica, majd mindjárt megmutatom, hogy néz ki. Szerintem néhány ezer forint a költsége, de el is kell róla számolni, és egészen a fenntartás végéig rajt kell lenni a gépkocsinak. Teljes körű kaszkóbiztosítást kell kötni ezekre a gépkocsikra, amit a fenntartási időszak végéig nem is lehet felbontani, tehát addig fenn kell tartani. Be kell jegyezni egy elidegenítési tilalmat a gépjármű nyilvántartásba, és első ranghelyen a magyar államot kell megjelölni. Évente fenntartásjelentést kell benyújtani, ami nem egy túl bonyolult dolog. A járművet a megvalósítás helyszínéről szolgáló székhelyre, külföldi székhely esetén a magyarországi fióktelepre kell aktiválni. Erre megint nagyon fontos odafigyelni, mert vannak olyan cégek, ahol más a székhely, és igazából egy olyan telephelyen működnek, ami csak telephely. Volt ilyen pályázó, akinek Budapesten van a székhelye, de Szombathelyen működik gyakorlatilag a cég. Náluk nagyon oda kellett erre figyelni, hogy a gépkocsi forgalmi engedélyében a budapesti székhely cím szerepeljen, és a könyvelésben is oda aktiválják. És hát el kell látni egy zöld rendszámmal a gépkocsit, az magától értetődik. Menjünk tovább, megmutatnám, hogy néz ki az e-mobilitás matrica. Ez egy ilyen kis zöld matrica, amit legtöbbször az autókereskedések már eladnak a gépjárművásárlóknak. És hát ajándékban nem adhatják, mert számlának kell róla venni. Legalább egy jelképes összegnek. Nézzük meg, milyen mellékletek kellenek a pályázat benyújtásához. Ugye kell a megkötött adásvételi szerződés, aki leasingeli, annál a leasing szerződés is, amely legalább az ajánlókat tartalmazza. Kell a szerződés tárgya, ami a járműnek a pontos neve és típusa és darabszáma, meg kell benne nevezni a jármű gyártóját, itt látom kétszer írtam, hogy megnevezése, ettől még szerintem érthető a dolog. Bent kell lenni a nettó és a bruttó vételárnak, esetében a leasingdíjnak. A műszaki paramétereket szerepeltetni kell a szerződésben, ezek közül 2 legfontosabb paraméter az akkumulátorkapacitás és a hatótávolsága a gépjárműnek. Ha volt előleg annak összege, a szállítási határidőnek is pontosan bent kell lenni, és hát az, hogy milyen kategória, tehát M1, M2, N1 vagy N2. A gazdasági társaságoknak más nem is kell ezen túl benyújtani. Egyéni vállalkozás és ügyvédirodák esetén ott kell a legutolsó év adóbevallása. Ugye őnekik nem nyilvános a forgalmuk, míg a gazdasági társaságoknál az elbeszámolóról meg lehet tekinteni, ezért nem is kérik külön ezt igazolni. És ügyvédi irodák esetén, meg gondolom akkor közjegyzői irodák esetén is, csak ez külön nem írta a felhívás, kell a kamarától egy igazolás, hogy mikor volt alapítva a vállalkozás. Menjünk tovább.
Hogyan lehet benyújtani a pályázatot? Hát a pályázatot ezen az úgynevezett EPTK felületen levő adatlap kitöltésével kérnek a járműről adatokat, a vállalkozásról adatokat, van egy ilyen környezeti hatáselemzés, az, ami egy kicsit bonyolítja ezt a pályázatot, de azt is meg lehet csinálni. Ide kell felcsatolni a mellékleteket, és amikor elkészült ez a pályázati dokumentáció, akkor egy nyilatkozatot nyomtat, ezt elektronikusan kell aláírni, és ezt kell feltölteni ugyancsak a pályázati felületre, tehát miután véglegesítve lett a pályázat, akkor lehet ezt a nyilatkozatot generálni. Ha hibátlan a pályázat, csak akkor generálni ezt a nyilatkozatot, és az elektronikus aláírásától sem kell megijedni. Ha van a cégnek elektronikus aláírása, akkor avval is alá lehet írni, de ugye a legtöbb vállalkozásnak nincs ilyen. Akkor viszont a magyarország.hu oldalon kell igénybe venni az AVDH szolgáltatást, amihez gyakorlatilag ügyfélkapu szükséges. Tehát az az ügyfélkapu, ami egyben cégkapuként is szolgál. Ez sem annyira bonyolult dolog, de vannak, akik idegenkednek tőle. Ezért, ha én készítem a pályázatot, szükséges elkérnem az illető pályázónak az ügyfélkapu belépését is. Nézzük még azt is meg, hogy majd a kifizetési kérelemhez milyen dokumentumok szükségesek. Ugye, ha valaki megvásárolja az autót, akkor ezeket már mindjárt az elején el kell tenni. Ezeket is elektronikusan kell majd feltölteni. Kellenek a számlák, meg minden olyan bizonylat, ami a vásárláshoz kapcsolódik. Bankszámla kivonaton igazolni kell a számlák kifizetését. Kell egy másolat a forgalmi, hogy hát be kell szkennelni a forgalmi engedély, törzskönyvet, kaszkóbiztosítási kötvényt, ha leasinges volt a gépkocsi, a leasing szerződést, ha volt megrendelés és rendelés visszaigazolás is a szerződésen kívül, akkor azt is. Kell egy fotódokumentáció a járművel, amelyik tartalmazza az alvásszámot és a gyári számot is, illetve olyan kép is kell, amelyikkel látszik, hogy az elmobilitás matrica fel van ragasztva. Kell az elmobilitás matrica beszerzéséről is a számla, és annak kifizetéséről is a bankszámla kivonat, ezt nem írtam oda. És hát minden egyéb olyan dokumentum, amire a másik dokumentum hivatkozik. Ez általánosság a pályázatoknál, hogyha egy dokumentum hivatkozik egy másik dokumentumra, akkor mindig bekérik azt a dokumentumot is, amire hivatkozott. Most néhány szót szólnék az eddigi tapasztalatokról, mint említettem, 14 pályázatot már benyújtottam. Nekem nagyon furcsa volt, én azt gondoltam, hogy az autókereskedések azok nagyon precízen felkészülnek egy ilyen pályázatnál, hogy mit tegyenek bele a szerződésükbe. Hát azt tapasztaltam, hogy a tisztelet a kivételtől sok autókereskedésnél nem felelt meg az a szerződés sablon, amit ők ajánlottak az ügyfeleknek. Ami legtöbbször hiányzott benne, a gyártót nem nevezték meg, a szállítási határidő nem egy konkrét dátum volt, hanem úgy adták meg, hogy 2 hét, 18 hét, 19 hét, ami ugye azért nem jó, mert a pályázati adatlapra egy konkrét dátumot kell beírni, a pályázati adatlapnak meg kell egyezni a szerződésben szereplő dátummal. Voltak problémák, nem sok a hatótáv beírásával, nem írták be a hatótávot. Volt olyan autókereskedő szerződés, ahol csak a bruttó ár szerepelt, a nettó ár nem szerepelt. Van egy nagyon neves villanyautómárka, ahol üzleti titokként akarják kezelni az akkumulátornak a kapacitását. Nem nagyon akarják megadni. Ugyanenni az automárkánál van, hogy nem nagyon akarják aláírni a szerződést. Ez az egyik legrégebben ismert villanyautomárka egyébként, hanem önálló valami elektronikus fiókból lehet letölteni, de végül is megoldódott ezeknél, tehát akik ezt a márkát vették, azoknál is be tudtuk adni a pályázatot. Amit még tapasztaltam, hogy
viszonylag hiányos, vagy néha hiányos adatszolgáltatást kapok a pályázóktól. Például a napokban volt egy olyan hiánypótlásom, hogy valaki elfelejtette megadni, hogy van egy kapcsolt vállalkozása is. Nincs jelentősége a dolognak a pályázat elbírálása szempontjából, illetve hát annyi jelentősége van, hogy elvileg, hogyha 300 000 eurót meghaladna az elmúlt 3 év de minimis támogatása, akkor nem pályázhatna. Hát gyakorlatilag azért ilyen nincsen, vagy legalábbis ilyen kis cégeknél, akik villanyautót vesznek, nem jellemző, de be kell írni minden kapcsolt vállalkozást is. Szerencsére ezek azért hiánypótlással pótolhatók. Volt egy ügyfelem, aki nem figyelt oda, és az előleget készpénzben, 1 millió forint előleget kértek tőle megrendelésbe, ezt készpénzben egyenlítette ki. Na most nem teljesen kizárt a készpénzben történő fizetés, de az általános útmutató, tehát nem maga a pályázati felhívás, hanem a pályázatokat kezelő általános kormányrendelet, abban az szerepel, hogy készpénzes kifizetés maximum 500 000 forint lehet. De én azt sem javaslom, hogy valaki ennél kisebb összeget készpénzbe fizessen, mert nagyon macerás utána a dokumentálásra, hogy ez kifizetésre kerül. Ami átutalással történik, azt egy bankszámlakivonattal kell igazolni, a készpénznél meg kiadási kényszárbizonylat kell, azt alá kell írni az átvevőnek, tehát akinek fizették, alá kell írni annak is, aki fizeti. Én elég megoldható, meg volt is már pályázatnál, hogy megoldottunk kiadási kényszárbizonylatot, de kicsit úgy érzem, hogy mindig macerás volt. De én azt javaslom mindenkinek, hogy csak átutalással fizessen, hogyha pályázatba vesz részt. Volt olyan kis cég, amelynek kevés volt az árbevétele, nem ért el a gépkocsinak a vételárát, hát ugye annak nem tudtunk beadni pályázatot. Ez igazából azért fordult elő, mert a vállalkozónak a nagyobb cége sajnos szabálytalan foglalkoztatás miatt el lett tiltva a pályázástól. Volt egy kisebb cége is, de annak meg nem volt meg a megfelelő árbevétele. Volt, aki pontatlanul adta meg az ügyfélkapu belépését, hát addig nem tudtam beadni a pályázatot, ameddig ezt nem pontosítottuk. Végül ezt is megoldottuk. És hát még a tapasztalatom, amit már egyszer említettem, hogy a jogosultságvizsgálatok beadása nem a beérkezés sorrendjében történik. Az első napon, illetve az első 2 percben beadtam, ha jól emlékszem, 6 pályázatot. Azok közül 4-re még nem jött semmilyen visszajelzés. Viszont amiket később adtam be, azokra meg volt, amelyikre hiánypótlás jött, volt, amelyikre meg jogosultsági döntés, hogy jogosult. Na most, ha valaki jogosultsági döntést kap, az gyakorlatilag már annyi, hogy ha megnyerte volna a pályázatot, még utána van egy olyan lépés, hogy elkészítik a támogató okiratot. Hát eddig még egy támogató okiratot se készítettek el. Én abban bízom, hogy összevárnak egy csomó jogosultsági döntést, és egyszerre fognak sok támogató okiratot kiadni. Hát ennyit szerettem volna magáról a pályázatról elmondani, és most egy személyes példát is bemutatnék. Ugye nem tagadom, hogy én magam is nyújtottam be pályázatot erre a villanyautó pályázatra. Egy Hyundai Kona elektromos gépkocsit fogok vásárolni, és én miért döntöttem a pályázat benyújtása mellett. Jelenleg van egy 6 éves Opel Zafira gépkocsim cégautóként. A megnövekedett cégautóadó 441 000 forint havonta, hogyha azt kiszorozzuk, az majdnem fél millió forint egy évre. Fizetem a gépjárműadót, csak megsatszoltam, hogy az éves karbantartási költsége, olajcserék, elviszem, ez körülbelül 100 000 forint. Nem is gondoltam volna, ma számoltam ki, hogy 20-22 000 kilométert, ha megyek egy évbe, 10-11 literes fogyasztásra, 600 forint fölötti benzinnel, az 1,5 millió forint üzemanyagköltség. És hát még hozzáadtam a kaszkót, meg a kötelező biztosítást, és így ennek az autónak az éves fenntartása 2 300 000 forint.
Számoltam az elektromos gépkocsival is, ha megveszem. Az elektromos gépkocsikra ugye nincsen cégautóadó, gépjárműadó sincsen, az éves karbantartási költsége is lényegesen kevesebb, a márkaszervizben is körülbelül 50 000 forint körül van, ugyanis nincs olajcsere, nincsenek nagyon kopó alkatrészek, gyakorlatilag egy átnézés, vagy maximum egy pollenszűrőt cserélnek rajta. Nálam otthon rengeteg napelem van, sokkal több, mint amennyi villanyt felhasználunk. Korábbi támogatással kicsit túlzásra vittem a beruházást, és hát nagyon minimális a többlet termelésnek az átvétele, ezért úgy döntöttem, hogy inkább elautózom a napelemek termelését. Amit onnan töltök föl a gépkocsiba, villanyt, az 0 forint. De ugye elmehetek egy kicsit távolabbra is, amikor mondjuk nem elég az autónak a 480 km-es kapacitása, akkor kell valahogy gyorstöltőről is számolni. Hát én úgy számoltam, hogy egy 10 000 kilométert megyek úgy, amit gyorstöltőről töltök föl. Ha 200 forinttal számolom a gyorstöltőknek a villamosenergia árát kilowattóránként, akkor körülbelül 300 000 forintba kerül ez a gyorstöltőről való töltés 10 000 kilométerre. Ami viszont lényegesen drágább a villanyautóknál, a kötelező és a kaszkóbiztosítás. Elnézést, elég sok gépelési hibát vétettem, látom, majd kijavítom a prezentációba. De mindenvel együtt is ezt a 370 000 forintot úgy tudom mondani, hogy éppen a napokban kaptam meg a kalkulációt. Ebben bent van a kötelező, és bent van a kaszkó is. És hát így is az éves fenntartási költsége ennek a villanyautónak 720 000 forintba jön. Nekem az autó vételára 12 millió forint volt, ha nagyon pontosan, akkor 11 999 000 forint. Ez mondjuk egy akciós ár. Még rakódik rá egyéb költség, forgalomba helyezés, kértem rá monóhorgot, ez körülbelül 500 000 forint. Az apirát alsó hangon is 5 millió forintére el tudom most adni, mert néztem a használt autópontban, hogy milyen áron mennek, sokkal több kilométerrel adják ennél drágábban is. A támogatás 4 millió forint, akkor nálunk 64 kWh-s az akkumulátora. Hogyha mindezt levonom a vételárba, akkor azt mondom, hogy 3,5 millió forintért hozzájutottam egy új villanyautóhoz, amelyikre 5 év teljes körű garancia van, és az akkumulátorra is van 8 év garancia. Nézzük a megtérülését. Ugye azt jelenti, hogy 3,5 millió forint volt a beruházás, amennyivel kevesebb a fenntartási költség, az 1,58 millió forint, ezt éves szinten, tehát az azt jelenti, hogy kevesebb, mint 2,5 év alatt megtérül ez a 3,5 millió forint, amit beruháztam erre az autóra, és hát egy új autóm lesz minden. Egyébként a Kona már megérkezett Győrbe, jövő héten tudom átvenni. Én ezért döntöttem így. Ha ön is úgy dönt, hogy pályázni szeretne, van egy ajánlatom a pályázat elkészítésére, ez egy teljes körű pályázatírás és projektmenedzsment. Amikor benyújtom az autót, ennek a fix díja 50 000 forint, vagy a pályázatot a fix díja 50 000 forintos áfa, 2 alkalommal kérek sikerdíjat. Ez az elnyert összeg 2,5%-a akkor, amikor nyert a pályázat, és még egyszer kérek, amikor az záróbepánszámolót elfogadták és kifizetik a támogatást, akkor még egyszer kérek 2,5 millió forintot. Ez, ha 4 millió forint összegű a támogatás, akkor 100 000 forint, tehát hülyeséget mondtam, nem 2,5 millió forintot, hanem 2,5%-ot. Elnézést, fáradt vagyok már egy kicsit. Ez 4 millió forintos támogatás esetén egyszer 50 000 forint az elején, egyszer 100 000 forint, amikor nyer a pályázat, illetve még egyszer 100 000 forint, amikor a pályázatot elszámoltuk. Én ebben a prezentáció végére értem,
olyan kérésem lenne, hogy akiket érdekelnek egyébként a pályázatok, azok regisztráljanak a www.szabóvaspári.hu weboldalon a hírlevélre, hogyha bármilyen olyan pályázat van, amit foglalkozom, küldök róla hírlevelet, illetve hát most már nyitott, egy Facebook oldalt is készítettem, bár nem vagyok igazán egy Facebookos, most nemrég kezdtem el vele foglalkozni. Ha valaki ott bekövet, ott is el fogom mondani, hogy milyen pályázatok várhatók. Most annyit teszek, hogy ezt a prezentáció megosztását feloldom. Olyan van pillanat. Megosztás leállítása. Látom, hogy többen is végighallgattak. Ha valakinek kérdése van, akkor nyugodtan bekapcsolhatja a mikrofonját, úgyis elmondhatja, vagy pedig beírhatja a chatre, és válaszolok rá. Először is megkérdezném, hogy megfelelő volt-e az előadás, elegendő információt kaptak-e ahhoz, hogy benyújtsák a pályázatot. Kicsit várok, mert látom, a chatbe se írt be senki. Látom, hogy valaki jelzett, hogy oké volt. Esetleg valami kérdése. Hadd kérdezzem meg, hogy szándékozik valaki benyújtani pályázatot a hallgatók közül? Látom, hogy Gabriella kíván benyújtani, Kálmán nem kíván. Megkérdezhetem, hogy ennek mi az oka, hogy nem kíván? Nem elég vonzó a pályázat, vagy csak érdeklődésként? A chatbe is beírhatja Gabriella. Érdeklődnék, hogy elfogadható volt az ajánlatom. Hát igen, látom, Kálmán beírta, hogy sajnos még nem jogosult. Ha kitart ez a pályázat a jövő évre is, akkor már jogosultá válik. Meglátjuk, mi lesz. Gabriellától kérdezem, hogy esetleg a pályázatírásra a ajánlatom elfogadható volt-e? Nem kaptam rá választ. Én leírom ide a chatbe az e-mail címemet. Ha valaki úgy gondolja, hogy meg szeretne bízni pályázati írással, illetve teljes körű projektmenedzsmenttel, akkor azt kérném, hogy a vállalkozás nevét és adószámát küldje el a részemre, és felveszem meg a telefonszámot is természetesen, és felveszem vele a kapcsolatot, és meg tudjuk beszélni a részleteket. Tehát amit én tudok ajánlani, egy teljes körű projektmenedzsment, és hát 16 év tapasztalat, ami mögöttem van. Még annyit szeretnék elmondani, most már nem a villanyautó pályázatról, hogy tervezek a közeljövőben a most megjelent mikrohitelprogramról is egy hasonló előadást tartani, illetve most már hamarosan meg fog jelenni társadalmi egyeztetésre az élelmiszeripar támogatása, ha megjelent arról is.
Ja, látom, kaptam Kálmántól közben egy kérdést. Hát erre én nem tudok válaszolni, én csak arról, tehát Kálmán azt kérdezte, hogy milyen arányban vannak azok a vállalkozások, akik nem vesznek igénybe pályázatirót. Nem tudok mit mondani rá, mert én csak azt tudom, hogy akik nálam jelentkeztek pályázatírásra, pályázatkészítésre, villanyautó pályázatot 14-et adtam be, de hát az elmúlt 16 évben már körülbelül 300 pályázatot kezeltem. Gabrielának jelezném, hogy mikrohitellel együtt nem fogja tudni igénybe venni a támogatást, mert elmondtam az előadásban is, hogy kizárólag egy támogatási konstrukciót lehet igénybe venni. Tehát, hogyha valaki igénybe vette ezt a pályázatot az autó megvásárlásához, az már más konstrukciót nem tud igénybe venni. De ha megadja nekem az elérhetőségét, én a holnapi nap nagyon szívesen felhívom, és akkor beszélhetünk róla. Hát igen, bent van a felhívás, hogy más támogatás nem vehető igénybe. Erre a konstrukcióra. A mikrohitel igénybe vehető más beszerzésekre. De nagyon szívesen felveszem önnel a holnapi napon a kapcsolatot telefonon, vagy e-mailbe, vagy akár, hát írta, hogy nincsen mikrofonja, akkor kizárólag telefonon tudunk majd értekezni. Köszönöm szépen, várom a jelentkezését Gabrielának. Esetleg másnak is van kérdése? Ha több kérdés nincsen, én megköszönöm a részvételt az előadáson, és szép estét kívánok mindenkinek. És nagyon örültem, hogy részt vettek az előadáson. Még annyit elmondok, hogy ezt az előadást feltöltöm a YouTube-ra is, és ott is visszanézhető lesz. Még egyszer szép estét kívánok mindenkinek.